Több mint 10 évvel ezelőtt figyelmeztettünk arra, hogy mi fog történni az éghajlattal, és ma abban a helyzetben élünk, amelyet több mint 10 évvel ezelőtt leírtunk. 10 évvel ezelőtt az Alatra önkéntesei figyelmeztették a világközösséget az éghajlati anomáliák erősödésére. A mai valóság teljes mértékben megerősítette ezeket a jóslatokat. Világosan felvázoltuk az éghajlati kataklizmák mértékének és gyakoriságának növekedési tendenciáját az elkövetkező évtizedekben, hangsúlyozva az emberiségre jelentett veszélyt. De nem hallgattak ránk kellőképpen. Sok természeti katasztrófa elkerülhető lett volna. Most, amikor minden hónapban újabb és újabb rekord dől meg, legyen szó akár a hőmérsékletről, akár más, az éghajlattal kapcsolatos mutatókról, a tudósok felteszik a kezüket, és nem tudják megmagyarázni, hogy miért fedeznek fel egyre riasztóbb eltéréseket az előrejelzéseik és a valós eredmények között. Mégis továbbra is kritizálják az éghajlati modellünket. Mi az Alatra önkéntesei viszont folytatjuk a nyilvánosság felvilágosítását az éghajlatról. Korábbi videóimban többször is felvetettem a Szibéria alatti magma forró pont, az úgynevezett szibériai fúvóka témáját. Néhány véleményvezér, bár nehéz őket véleményvezérnek nevezni, tekintve, hogy véleményüket a GPT csevegő szobában folytatott 15 perces beszélgetés során alakítják ki, a szibériai fúvóka témájában hype-olással adja elő szakértői véleményét. Megosztottak velem egy videót, amelyben az egyik ilyen TikTok szakértő arról tájékoztatja hallgatóságát, hogy a szibériai magma fúvókáról szóló téma, amely mostanában betölti a világ internetes terét, állítólag kamu. Véleményét azzal indokolja, hogy ő a GPT csevegőszoba segítségével kutatta a témát, és kiderítette, hogy a magma kitörése Szibéria alatt lehetséges, de ehhez több 100 millió év kell, és ennek előzményei lesznek az ottani 7-8 fokos erősségű földrengések és gejzírek, most pedig szerinte ott az elmúlt 20 évben csak 4-5 fokos erősségű földrengések vannak. Válaszolok minden ilyen okos, hype-ot hajszoló embernek. Amikor ilyen erősségű földrengések és gejzírek kezdődnek a szibériai régióban, az csak egy dolgot jelenthet, hogy a fúvóka kitöréséig már csak percek, legfeljebb órák vannak hátra. Teljesen váratlanul fog bekövetkezni, és azt sem szabad elfelejtenünk, hogy Nyugat- és Kelet-Szibéria területei hatalmas olaj- és gáztartalmú medencék. Ez azt jelenti, hogy nem csak olaj és gáz, hanem hatalmas mennyiségű formációs víz is van a kőzet pórusaiban. A forró magma és a felszín alatti folyadékok ütközése sokszorosan felgyorsítja a lemez összeomlását. Ami pedig azt illeti, hogy egy ilyen esemény több millió évig tartana, emlékeztetne minket arra, hogy az úgynevezett szibériai csapdák kitörése 250 millió évvel ezelőtt történt? Nem telt el elég idő egy újabb magma kitöréshez? De a legfontosabb az, hogy az igazság és a valóság elől nem lehet elmenekülni. Bármennyire is szeretnénk. Nem számít, mit találnak ki a gyűlölködők és a hype-ot hajszolók. Nem számít, milyen tündérmeséket találnak ki, hogy félretájékoztassák a közvéleményt az éghajlatról, a tények elől nem lehet elmenekülni. Az emberek látják, hogy mi történik. Sok írástudó, tudatos és gondolkodó ember van a világon. Maguk az orosz emberek is megértik, hogy az idei tél szokatlanul meleg, nem csak Szibéria, hanem Oroszország sok más régiója számára is. Arról nem is beszélve, hogy mennyit változott az éghajlat ebben az országban az elmúlt másfél évben, mióta leállították az Alatra kísérleti berendezéseit, miután a szervezetet hivatalosan nem kívánatosnak nyilvánították ezen a területen. Megnövekedett rekord szélsebességek, amelyek lesöpörik az embereket az utcákról és az épületek tetejéről. Rekord áradások, árvizek,
tornádók, hurrikánok, hőmérsékleti kiugrások, abnormális hőhullámok és rekordhavazások. Mindez a mai valóság, ahogy azt maguk az oroszországi emberek is megjegyezték. A vajon Szibéria kitör-e vagy sem érvelés között sokan nem veszik észre a lényeget. Amikor a szibériai fúvóka kitör, emberek millióinak nem lesz ideje visszaemlékezni, mert ez azonnal megtörténik, és Oroszország és a világ többi része belehal ennek a kitörésnek a következményeibe. Nézzék meg a korábbi videóimat, hogy lássák, miről beszélek. De a legijesztőbb az, ami előtte fog történni. És amit fentebb felsoroltam, az már része ennek a folyamatnak. De innentől kezdve ez csak rosszabb lesz. Több mint 10 évvel ezelőtt az Alatra önkéntesei megmondták, hogy mi fog történni az elkövetkező években az éghajlattal, és ma, amit akkor leírtunk, teljes mértékben megerősíti azt, amit az ablakon kívül és a világhíradásokban látunk. Ezért aztán több mint 10 évvel ezelőtt minket, Alatra önkénteseket, akik minden lehetséges módon megpróbáltuk ezt az információt eljuttatni az emberekhez, üldöztek. Amiről beszéltünk és beszélünk, az nem csak számok, grafikonok és hőmérsékleti oszlopok. Mindezek mögött emberek élete áll. Olyan emberek élete, akik már mindent elveszítettek a természeti katasztrófákban. Szeretteiket és saját életüket is, mert több mint 10 évvel ezelőtt nem hallgattak ránk. És ami megdöbbentő számomra, hogy amikor ez a tragikus valóság, amit sokan már most is megélnek, akkor vannak olyan unikumok egy GPT chat felhasználó szakértelmével, akik azt mondják, hogy állítólag az Alatra szekta megfélemlíti, hamisítványokat terjeszt a szibériai plumról és a klímaváltozásról, hogy híveket toborozzon a szektájuknak, hogy pénzt hozzon nekünk. Elnézést, de honnan toborozzanak? Mi a fenének van szükségünk rátok, ilyen idiótákra, akik ilyen hülyeségeket terjesztenek? Hová hívni és felkérni, amikor egyes országokban Dvorkin parancsára az FSB ügynökei brutális üldözést és zaklatást szerveztek az Alatra önkéntesei ellen? Hogy toborozzanak, hogy csatlakozzanak a népírtáshoz? Kínzásra, amit az FSB ügynökei rendeznek egykori résztvevőinkkel Oroszországban? Vagy esetleg börtönbe behívni, ahol koholt büntetőügyekben ülnek? Vagy kihallgatásokra, amelyek során orrokat és bordákat törnek, kábítófegyverekkel kínoznak, zsákokat húznak a fejükre, hogy megfélemlítsenek, kínozzanak, megfojtsanak és tanúvallomásra kényszerítsenek? Vagy Ukrajnába, a kihallgatásokra, ahol Dvorkin híveinek hamis szakvéleménye alapján büntetőügyeket indítanak az önkéntesek ellen? Úgyhogy sajnálom, de őszinte leszek. Nincs szükségünk önökre és a pénzükre. Egy kicsit több olyan klimatikus helyzet, mint a mai, és egyhamar nem lesz szükség a pénzükre. Kenyér és víz, ez az, ami értékes lesz. És nincs szükségünk a pénzükre, mert mindent a saját pénzünkkel oldjuk meg. Még az ilyen idiótákat is, akiket a Dvorkin szekta agymosott. Mi a saját költségünkön tájékoztatjuk őket. A személyes időnket a munkán kívül, éjszaka, hétvégék és ünnepnapok nélkül arra fordítjuk, hogy tanulmányozzuk az éghajlatot, és ezt az információt eljuttassuk az emberekhez. Nincs támogatásunk, nincs szponzorációnk, nincs juttatásunk. Csak becsületes, intelligens embereink vannak, akiket kegyetlen, embertelen kínzásoknak és üldöztetésnek vetnek alá azért, mert elmondják az igazságot. Az Alatra önkéntesei már több mint 10 éve népirtás alatt állnak, csak azért, mert még 2014-ben hangot adtak az igazságnak az éghajlati folyamatokról szóló jelentésben, amelyek az előrejelzésekkel teljes összhangban mindezen években rohamosan növekednek, és már most komoly veszélyt jelentenek az emberiségre.
És a jelentés zárt része, amely éppen a Szibéria alatti magmatikus fúvóka felszakadásának veszélyeiről és e veszély megoldásának módjairól adott tényeket, a népírtás kezdetének kiváltópontjaként szolgál. Az a javaslat, hogy a problémát a Szibéria alatti magma tervezett gázmentesítésével oldják meg, azoknak az érdekeivel ütközött, akik számára az Oroszország gyomrában lévő erőforrások, a hatalom és a pénz mindenek felett áll. Az igazságra válaszul börtönbüntetést, kínzást és bántalmazást kaptunk. Ennyit az alkotmányos Oroszországról, a szabadságjogokról és a jogokról. Tehát válasz, ki és hol toboroz követőket. Ilyen hazugságokat az alatráról csak azok terjesztenek, akiknek csak a pénz és a hatalom számít. Azok, akik az egyetlen legszörnyűbb totalitárius szekta, a nagy guru Dvorkin szektájának hívei. Az ő egész ügynökhálózata, beleértve a beszervezett FSB tiszteket, a törvényhozó és vallási hatóságok képviselőit, csak szektaellenes tevékenységgel takaróznak, címzetes vallást alapítanak, és azért harcolnak, hogy megvalósíthassák mániákus törekvéseiket az emberek megkínzásában. A szektájában nincsenek jó emberek, mert csak mániákusok képesek üldözni, kínozni, bántalmazni embereket, tönkretenni családokat, elvenni gyerekeket és öngyilkosságba kergetni az embereket. És ha elfelejtették volna, emlékeztethetem önöket, ki az az Alexander Dvorkin, egy sötét zseni, akit Oroszország legnagyobb gurujává léptettek elő. Talán elfelejtették, hogy kivel lógott együtt Amerikában, nem is olyan régen, mielőtt Oroszországba menekült, abban az időben, amikor a deprogramozók teljes lendületben voltak. Amikor embereket támadtak meg és loptak meg, amikor egy anyát erőszakkal kirángattak az otthonából a saját gyermekei szeme láttára, majd egy furgonban elvitték, arccal a földre kötözték és egy hétre bezárták. Amikor a szülők több $10,000 fizettek egy őrült párnak, hogy megerőszakolják, éheztessék és kínozzák a lányukat. Amikor embereket hetekre bezártak, megvertek és bántalmaztak. És minden azzal kezdődött, hogy a hozzátartozóknak azt mondták, hogy a gyerekeik állítólag egy szektába kerültek, és ahhoz, hogy kiszabadítsák őket a szektából, deprogramozni kell őket. Deprogramozni a szülők költségén, különben a gyerekeik elvesznek. Mondják, ki tenne ilyet? Egy megfelelő, egészséges pszichével rendelkező ember így bántalmazna más ártatlan embereket. De amint Amerikában büntető eljárást indítottak ezek ellen, az őrültek, Dvorkin barátai ellen, ő azonnal Amerikából Oroszországba menekült. Azért gyűlöli annyira a szientológusokat, mert ők azok, akik Amerikában előhozták Dvorkin deprogramozóinak minden tevékenységét. És miután visszatért Oroszországba, hatalomvágyában, az általa szektáknak nevezett szekták elleni állítólagos harc álcája alatt létrehozta saját totalitárius szektáját, amely a náci tanítók fogadóinak ideológiájára épült, Ogard, Hák és az, aki a nácikat a legkegyetlenebb és legembertelenebb üldözési módszerekre tanította, Walter Kenneth. Dvorkin szekta ellenes álcája valójában destruktivitása, amely a manipuláció és az emberek tudatalattiára gyakorolt befolyásolás eszközeivel lehetővé teszi számára, hogy eladja a nácizmust és a lehetőséget, hogy valakit kigúnyoljon, jövedelmezővé vált az egyházi és állami hatóságok számára. Mindenkinek átmosta az agyát. FSB, MVD, Oroszország törvényhozási és igazságszolgáltatási rendszere, mindannyian a guru Dvorkin irányítása alatt. És ha kétkednek, nézzék meg az oroszokat. Hol vannak alkotmányos törvények, jogok, tisztességes bíróságok? Hol vannak a bűnüldöző szervek, amelyeknek meg kellene védeniük az embereket? Dvorkin náci ideológiáját védik, amely a kínzásra és az emberi szenvedésre épül. És amikor az egyház áldást ad a gyilkosságra egy országban, mit akarnak? Amikor Jézus azt mondta,
Aki a jobb orcádra üt, fordítsd oda neki a másik orcádat is. És az egyház képviselői Oroszországban megáldják az atomfegyvereket, azt mondják nekik, hogy imával töltsék meg a töltényeket, hogy ne hibázzanak el egy lövést sem, akkor kit követnek? Hát ezt tanította Jézus. Ez az élet igazsága. Ezt tette Dvorkin Oroszországgal és az ortodoxiával, beszivárgott náci racirs ügynökeivel, a kormányzat minden struktúrájába. És az, hogy Dvorkin ügynök hálózata valójában egy szekta, nem az én ötletem. A szektás tevékenységének nyilvánvaló jeleit már akkor megemlítettem, amikor a Raciers nevű szervezete még csak alakulóban volt. A tömegtájékoztatási eszközökben írtak róla, és ugyanezt a véleményt fogalmazta meg Anatolij Pjelincsev, Oroszország tiszteletre méltó jogásza, a jogtudományok doktora is. A főszektás szót Dvorkinnal kapcsolatban azok is használják, akik maguk is szektán belül voltak, majd amikor nem értettek egyet Dvorkin ideológiájával, üldözték és kiutasították őket, mint például Vladimir Golovin. És most Vladimir Golovint megfosztották szent méltóságától a Dvorkin parancsára történő üldözés következtében. Látják, mit tesz egy guru a híveivel és társaival, ha azok nem értenek vele egyet. Hol vannak mindannyian? Mindannyiukat száműzte. Nem törődik semmivel és senkivel, csak önmagát szereti, a többit gyűlöli. De egy dolgot mondok nektek, mániákusokkal kezdte, és mániákusokkal fogja befejezni. Hogy miért mondtam ezt, majd meglátják. Ez nem jóslat vagy fenyegetés. Ez az élet. Amit vetsz, azt aratod. És amit ez a mániákus hajlamú ember gyűlölő vetett, az a gyűlölet. Ügyesen manipulálta a bűnüldöző szerveket, az FSB-t, a belügyminisztériumot és az igazságszolgáltatást, aminek eredményeként most már bárkit, aki nem kívánatos az ő náci ideológiája számára, nem kívánatosnak és szélsőségesnek nyilváníthat. Eljön az idő, és a szektája el fog pusztulni. Az emberek maguk fogják elpusztítani. Az alkotmányos jogaik lerombolásáért, az ortodox egyház tönkretételéért azáltal, hogy politikai szektává változtatta azt az ő uralma alatt. Nem sokára idén vagy jövőre az oroszok is belátják, hogy nekünk volt igazunk, és nekik meg hazudtak. És ennek a legnagyobb gurunak és szektánsainak, mint Novopasin, a vezetése alatt becsapták az embereket, és tönkretették az életüket. De a legrosszabb dolog, amit ez a totalitárius Dvorkin szekta elvetett, hogy az allatra önkéntesei nem tudtak fellépni Oroszország területén. Az ő parancsára vetette el az FSB ügynökeit, akik a nagyra becsült Alexander Dvorkin professzorról, legkedvesebb gurujukról szóló imádott mondatokkal törtek be egykori önkénteseink otthonába. És most az alatra tudósai által ezen a területen végzett klímakutatások helyett, ahelyett, hogy lehetőségük lenne tenni valamit az ország és az egész világ védelmében a szibériai fúvóka áttörésétől, embereink börtönben ülnek, a szerencsésebbek pedig elvesztették állásukat, lakóhelyük megváltoztatására kényszerülnek, és állandó nyilvános nyomással szembesülnek. Amikor az országot jobban érdekli Dvorkin szektás ideológiájának propagandája és dezinformációja, mint az emberek élete, törvényes jogaik és szabadságaik, akkor nem tehetünk semmit. És abban, amiről beszélek, nincs politika. Túl vagyunk a politikán és a valláson. Ne akasszátok ránk a vágyaitokat és ambícióitokat, és olyan dolgokat, amelyekben ti magatok is bűnösök vagytok. Mi a dolgokat a megfelelő nevükön nevezzük, és mindig is kiáltunk az emberek szabadságáért, a demokráciáért. Az éghajlat és az információk eljuttatása az emberekhez mindig is fontos volt számunkra. És az a tény, hogy egy országban a nép ellenségeként írtak le minket. Néhány év múlva mindenki látni fogja, hogy ki az ellenség és ki a barát.
Az intelligens emberek már most is látják. De vannak bolondok, akik nem értik, akiknek agymosást végzett Dworkin szektája, akik az ő hívei. Nekik úgy tűnik, hogy ha a háza épp áll, és még 5 kopejkát kereshet, és azt kenyérre költheti, akkor minden jó a világon. De a gondolkodó emberek már látják, hogy mi történik a világ klímájával, és amit mi mondtunk és mondunk, az az igazság. És hála Istennek, egyre több az ilyen ember. És ha nem mondtunk igazat, és mindaz, amit 10 évvel ezelőtt megjósoltunk, nem igazolódott be, ami az éghajlattal történik ezekben és az előző években, akkor miért harcol ellenünk ennyire ez az embergyűlölő Dworkin szekta szerte a világon? Válaszoljanak a kérdésre, miért tartanak minket népirtásban 10 éve? Ha hazudnánk, hogy a hatalmasok és a Dworkin kedvében járjunk, dicsérnének minket és kitüntetéseket akasztanának, de ehelyett kínzásokat szerveznek. És a kitüntetéseket és parancsokat ők kapnak Dworkin és szektársai. De majd meglátjuk, hogy néhány év múlva mit fognak rájuk tűzni az emberek. De aki tényleg hazudik, az a kanapé TikTok szakértők, akik azt mondják, hogy semmi sem történik a klímával, és a szibériai magmafúvók a téma állítólag kamu. Mi szektások allatra pedig mindenkit megijesztünk. Ha még nem értette a problémát, nem tanult, de kimegy és hazudik az embereknek, szeretném megkérdezni, és megérti-e, hogy ő lesz a felelős, amikor a természeti katasztrófák érinteni fogják a régióját, amikor a házát lerombolják, amikor Isten ments, hogy a szerettei szenvedni fognak. Azt fogja mondani, hogy ó, sajnálom, hibáztam, és te meg fogsz neki bocsátani, hátat fordítasz neki, és egyszerűen tovább lépsz? És most önökhöz szólok, a hazugokhoz, azokhoz, akik félretájékoztatják az embereket a világ éghajlati helyzetéről. Az ilyen okos emberek miatt, mint önök, az emberek szenvedni fognak. Már most is szenvednek. Ha már nincs elég intelligenciátok ahhoz, hogy tanulmányozzátok az éghajlatot és kitaláljatok valamit, legalább mondjátok meg, hogyan kell cselekedni az éghajlati katasztrófák esetén, és tanulmányozzátok magatok, mert hasznos lesz. És ne hype-oljatok. 10 évvel ezelőtt a tudósok már dühösek voltak, és sértegették az allatra önkénteseit, amikor azok megpróbáltak nekik tényszerű információkat és az éghajlatról szóló jelentésünket átadni. Bezárták előttünk az ajtókat, mondván, hogy minden, amit mondunk, 100-200 év múlva lehetséges csak. Most pedig különböző területek szakemberei és a tudományok doktorai kijelentik, hogy a közelmúlt számos rekordot döntő időjárási eseménye arra késztet minket, hogy megkongassuk a vészharangot, és elgondolkodjunk azon, hogy az éghajlati modellek nem képesek hatékony előrejelzésre és az emberi életre gyakorolt példátlan éghajlati hatásokra való felkészülésre. Azt állítják, hogy az összes létező éghajlati modell hatástalan. A mi éghajlati modellünk pedig nem létezik számukra. Mindaz, amiről ennyi éven át beszéltünk, most történik meg. De ha most történik, az azt jelenti, hogy az is meg fog történni, amit a következő 5 és 10 évre jósoltunk. És higgyék el, ezt nem azért mondtuk el önöknek, mert azt akarjuk, hogy megtörténjen. Ez csak matematika. Ez tudomány, amely nem tűri a pontatlanságokat. Ennek a tudománynak köszönhetően beszélünk arról, hogy mi fog történni a bolygó éghajlatával az elkövetkező években. És azt mondják, hogy az allatra riogatja az embereket a szibériai fúvókával, megfélemlíti őket, hogy állítólag követőket toborozzon. Nincs rátok szükségünk, idióták. Milyen ijesztgetésről beszélhetünk, amikor amit mi csinálunk, az banális tájékoztatás, hogy az emberek tudják, mi történik, mi vár rájuk, hogy tudják, hogyan cselekedjenek vészhelyzetben, és időben biztonságos helyre tudjanak vonulni.
Önök tanulja annak, hogy mi történik a környezetükben. Nézzék meg, hogy önök Oroszországban hogyan rejtik el azokat az éghajlati eseményeket, amelyek nem szerepelnek a hírekben. Az egész világ tele van természeti katasztrófákról, éghajlati eseményekről és anomáliákról szóló hírekkel. Az önök országában pedig rendkívül ritka, hogy valahol tényleges éghajlati információkat találjanak az emberek. És egyetlen tudós sem jelentkezett megfelelően, hogy felvetette volna és rávilágított erre a problémára. Csak néhány magát tudósnak nevező Dworkini szektás mondja, hogy minden rendben van, aludjanak jól és ne féljenek. Miközben maguk az emberek a közösségi hálózatokon olyan videókat tesznek közzé és kommenteket írnak, amelyekben az ellenkezőjét állítják. Hogy valóban szokatlanul meleg a tél Oroszországban, erős hőmérséklet változás történik, és őrült szélfelerősödés tapasztalható. De az éghajlatról szóló, az emberek számára létfontosságú igazság eltitkolásáért, a hazugságokért és félretájékoztatásért a magukat szakértőknek és tudósoknak nevező emberek hamarosan felelni fognak szavaikért a polgárok előtt. Végül is önök, családjuk és szeretteik emiatt szenvedni fognak. És önök megbocsátják ezeknek a hazugoknak a szeretteik halálát? Nem hiszem. Legalábbis én nem bocsátanák meg. Nézzék meg, mi történt 5 év alatt? Milyen világban éltünk 5 évvel ezelőtt? Milyen éghajlati viszonyok között? És mi történik most 2025-ben? Ez a progresszió. Most szorozzák ezt be matematikával, és megértik, milyen helyzetben lesznek hamarosan, és mi lesz a viszonylag stabil világvonalán túl. És nem kell azt mondaniuk, hogy ijesztgetek. Én, mint más alatra önkéntesek, csak elmagyarázom, hogy mi történik valójában. Sajnálom, hogy megmondom az igazat. Néhány embernek ez persze nem tetszik, mert néhány ember ezt nem akarja hallani. De ezek az önök személyes problémái, és ha nem tetszik, amit mondok, és annyira embertelenek, és annyira agymosodtak a Dworkin szektások, ezek a kérdések nem hozzám, hanem azokhoz szólnak, akik agymosták önöket. De azt kell mondanom, hogy vannak a világon a legintelligens és felelős emberek, akik készen állnak a segítségre, akik már most a kataklizmák áldozatainak segítségére sietnek. Ezt látjuk a világban zajló katasztrófákban. És mi, az allatra önkéntesei, szinte minden katasztrófának szemtanúi vagyunk, és belülről ismerjük ezt a helyzetet, ellentétben Dworkin szektás embereivel. És én azt mondom, hogy minden embernek, bárki is legyen az, tudnia kell, hogyan kell viselkednie szélsőséges éghajlati helyzetekben. Mert az, hogy tudja, hogyan kell helyesen cselekedni, milyen lépéseket kell elsőbbséget élveznie, hova kell menekülnie, mit kell megragadnia, ez nem csak önt, hanem a szeretteit is megmentheti, a szomszédjával és családjával együtt. És egy hozzáértően képzett, az éghajlati helyzetet ismerő szomszéd megmentheti önt és gyermekét is. Mi alatra önkéntesek arról is beszélünk, hogy a modern valóságban is fontos a biztonsági intézkedések alkalmazása, hogy mindenkinek legyen saját hátizsákja a vészhelyzetben, legszükségesebb dolgokkal, az úgynevezett vészhelyzeti hátizsák. Ebben pedig legyen készpénz, okmányok, élelmiszer, víz és meleg ruha néhány napra. Mert ha természeti katasztrófa történik, egyedül néz szembe vele, senki nem fog azonnal a segítségére sietni, ezt meg kell értenie. És nem helyén való a kormányt hibáztatni. Manapság sok éghajlati eseményt már nem lehet megjósolni, hirtelen történnek, és senki sem immunis ellenük. Tehát nem várhatjuk el a kormánytól, hogy előre tudjon egy közelgő katasztrófáról. Nem szabad elvárni, hogy egy földrengés, árvíz vagy hurrikán idején valaki azonnal a segítségünkre siet. A szomszédunkon kívül senki. Ha a mentőket magához a katasztrófa epicentrumához küldjük,
Az azt jelenti, hogy veszélybe sodorjuk azoknak a szolgálattevőknek az életét, akiknek az áldozatokon kellene segíteniük. Nézzünk világosan, legyünk éber emberek és gondolkodjunk. Legyen önmaga is intelligens. Akkor nem csak magát fogja megmenteni, hanem a fele barátján is segíteni tud. És csak ön tud segíteni a fele barátján. És amikor a szomszédja elmegy tanulni az éghajlati vészhelyzetekről, akkor a segítségére fog jönni, mert tudatában lesz. Ez az, amiről az embereknek, a szakembereknek és a szakértőknek kell beszélniük, és amit tudniuk kell. Ha a politika és valakinek a hatalomvágya megakadályozza az emberiséget abban, hogy globálisan foglalkozzon a kérdéssel, hogy megállítsa az éghajlatváltozás előrehaladását, akkor gondolkodjunk el azon, hogyan növelhetjük a túlélésünk esélyeit. Az életért érdemes küzdeni, és akár egy nappal is meghosszabbítani azt. Hiszen még egy nap is egy egész élet, és ez mindenki számára felbecsülhetetlen.